Forog. Forog. Kamerák. Forog. And Set. action. No, akkor ezt ide mondom. Zsigmond Vili engem kért meg arra, hogy a vizsgafilmjét én csináljam meg. Ő volt negyedéves, én első éves. Most eljátszom ide, hogy mi volt a vizsgafilmje. Ennyi volt. Jól figyeljenek, a most főiskolára járok. Pontosan ez volt a vizsgafilmje. Ennyi. Ez volt a vizsgafilm. Jó, mi? Még egy fényváltást csinálunk, és utána akkor végeztünk.